Faubourg Saint-Denis, rendezte Tom Tykwer. Nem tudom. Igen? Thomas, figyelj. Francine. Figyelj. Van úgy, hogy változásra vágyunk. Átmenetre. Mint az évszakok. A tavaszunk csodálatos volt. De a nyarunknak is vége. Kihagytuk az őszt. És most hirtelen olyan hideg lett. Annyira hideg. Minden megfagy. Szerelmünk elaludt, és a hóesés meglepte. És ha elalszol a hóesésben, nem érzed a halál közelettét. Vigyázz magadra! Engedd ki, kérlek! Francine, pontosan emlékszem. Május 15-e volt. A tavasz késett, fenyegetett az eső, és te kiabáltál. Kérlek, Bruno! Bruno, kérlek! Nem bírom már tovább! Halló? Senki sem hall engem! Én hallak. Ki az a Bruno? Csak próbálok, nem látod? Nem. Elnézést. Nem. Én kérek elnézést. Színésznő vagy? Igyekszem. Válogatásra megyek ma. A konzervatóriumba? Igen. Milyen jelenet volt ez? Egy elég rossz filmben játszottam, tudod? Ez volt az egyetlen szerepem. Egy prostit játszottam, akit ver és megerőszakol a stricie. Majd bezárja ebbe a sötét pincébe. Persze, megőrül, de a végén egybe kelnek. A strici és a prosti? A francba. Már 10? És? Ott kell lennem 10-re. Ismerek egy rövidebb utat, gyere! Várj! Várj! Erre! Biztos? Egyenesen! Ez gyors volt. Kösz! Sok szerencsét! Persze felvettek. Bostonból átköltöztél Párizsba, egy kis lakásba a Faubourg Saint-Denis utcában. Megmutattam a környéket, a bárokat, az iskolámat, bemutattalak a barátaimnak, a szüleimnek. Hallgattam, ahogy gyakorolsz, ahogy énekelsz, a reményeidet, a vágyaidat, a zenédet. Te engem hallgattál meg, olaszul, németül, egy kicsit oroszul. Egy walkmant adtam neked, te pedig egy párnát nekem. Majd egy nap megcsókoltál. Telt múlt az idő. Minden olyan könnyűnek, egyszerűnek, szabadnak, újnak és egyedinek tűnt. Moziba jártunk, meg táncolni, meg bevásárolni. Nevettünk, te sírtál, úsztunk, borotválkoztunk. Néha okkal vagy ok nélkül kiabáltál. Igen, néha okkal. Kísértelek a konzervatóriumba. Készültem a vizsgáimra. Hallgattam, ahogy énekelsz, a reményeidet, a vágyaidat, a zenédet. Te pedig az enyémet. Közel voltunk egymáshoz, olyan közel, egyre közelebb. Moziba jártunk meg úszni. Együtt nevettünk. Te kiabáltál. Néha okkal, néha ok nélkül. Telt múlt az idő. Elkísértelek a konzervatóriumba. Készültem a vizsgáimra.
Hallgattad, ahogy olaszul, németül, oroszul, franciául beszélek. Készültem a vizsgáimra. Te kiabáltál. Néha okkal. Múlt az idő ok nélkül. Te kiabáltál ok nélkül. Készültem a vizsgáimra. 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 Múlt az idő. Kiabáltál. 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 Moziba mentem. Bocsáss meg, Francine. Igen? Hé, mi történt? Hirtelen eltűntél. Leraktad? Ilyen durva volt. Tomás, még mindig mérges vagy a tegnapi miatt. Nem. Értem. Hihető volt? Értem. A fenébe. Ez így nem lesz jó, igaz? Te hogy mondanád azt, hogy a tavaszunk csodálatos volt, de a nyárnak vége? Hogy ne legyen az egész olyan melodramatikus. Minden esetre a rendezőnek tetszik. Majd megoldom. Tomá, hallasz te engem? Nem. Én látlak.